Sziasztok lányok! Azért jöttünk, hogy autózunk egy kicsit. Először fogunk menni avval a Jaguarral egy kicsit. Utána bemegyünk erre a pörgősebb pályára a BMW-vel. Jó, kezdhetjük akkor? Jó, üljünk be. Beültél, kényelmes minden? Nagyon kényelmes. Felkészültél? Felkészültem teljes mértékben. Más lesz, mint a tavalyi, azt megígérem. Hál' Istennek, remélem nem leszünk sáros. Az nem. Indulhatunk? Felkészültél? Felkészültem. Kapaszkodj. Nincs kapaszkodó. Egy kicsit megkérhetlek, hogy először lassabban szokjam az autót. Persze. Meg én sem szoktam meg, most tudok benne először. Nem mondom. Komolyan. Királyság! Jaguar szerelem száguldás! Király! Yes? Mondhatok, kikúrt, jó volt. Nagyon jó volt. Élveztem. Maci, jó helyen van? Biztos felkészült? Te is? Amúgy én tök bízok ám benned. Ez jó. Majd a 17-es kijárót figyeld. Mivel megyünk egyébként? Nem figyeltem, az utat figyelem. Ja, jó. Jó volt? Tökre jó volt. Bárcsak így vezetnék én is. Az EL30-as BMW 325-ös motor van benne, ami az érdekes, hogy beleraktunk egy automataváltót, egy kézigáz kéziféket kerekesszékeseknek át van alakítva. A belső cső is úgy van kialakítva, hogy könnyen be tudjanak szállni kerekesszékből. Barátunk versenyzik.